Hányszor egyet? Olyan kóstolom már, ne csak dolgozzunk. Hát szerintem, meg ezt mit csinálok? Nyírt a nyelved. Ez az egész bácska tele van húzottsággal. Strandolni. Maga hangja. Végigérünk a piacon, én jól lakom. Annyira szeretem ezeket a főtt gabonákat. Ettől a kádlátványtól azért megborulok. Gasztron. Szombaton délután az M1-en. A műsor támogatója, a Kemencé kandallók szakértője és készítője Karim Mester. Az 5-ös lottó várható főnyereménye 575 millió forint. Szerencse szombat. Szombaton 18 óra 30 perckor az M1-en. Gyűjtsön életerőt télire! A 90 darabos Béres Aktivál Max és Aktivál 50 plusz multivitaminok mellé most 30 tablettát ajándékba adunk. A legkisebbek az új Aktivál Kid Acerola mellé pedig varázslabdát kapnak. Aktivál a Bérestől. Egy havi életerő ajándékba. Yes. Újra Magyarországon Natalie Cole. A többszörös Grammy-díjas diva ezúttal első spanyol nyelvű albumát mutatja be november 8-án a Művészetek Palotájában. Natalie Cole, en español. Válassza a megfelelő megoldást. Az Audi Spray rendszeres használatával biztonságosan tisztíthatja füleit. Audi Spray. Ápolt fülek az egész családnak. Gyerekeknek már junior változatban is. A kockázatokról olvassa el a használati útmutatót, vagy kérdezze meg kezelőorvosát. A nemzetközi helyzet egyre fokozódik. Találkoztatok már elektromos szikrát adó székkel. Ja. Ráhúzok egyet. M3. Keresse szolgáltatójánál. Ez kell a dolgozóknak. Igen, tényleg fantasztikus árak. A 250 g-os delikát ételízesítő most csak 399 forint a Coop üzletláncban. Kívánok, Önök a Rondót látják. Adásunk elején tekintsék meg mai kínálatunkat. A torokmentő. A kockázatokról és mellékhatásokról olvassa el a betegtájékoztatót, vagy kérdezze meg kezelőorvosát, gyógyszerészét. Kigazolok